Figyelem! A műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Na most aztán állati gyorsan az XXX Lutzba. Irány az XXX Lutz! Most csütörtöktől vasárnapig több ezer termék 15% kedvezménnyel kapható. Nagy választék, szuper árak. XXX Lutz. Nyertél már ma? Töltsd fel a kódot és nyerj a promóciós márkakupakokkal. Külön díj, 2 személyes államút Monte Carlóba. Fődíj, 15 millió forint bankkártyán. Önt is várják francia stílusú finomságaink. Hétfőtől a 148 grammos makaronválogatás 1499, a 2x100 grammos crème brûlée 699, a 200 grammos Le Crème sajt 799 forint. Lidl. Minden jót, jó áron. Újra itt a Merci Black and White. Csak rövid ideig kapható. Vásárolj Kométa termékeket, és nyerd meg az IKEA ajándékkártyák, vagy a Samsung hűtők egyikét. Vagy legyen tiéd a 2 millió forintos álomkonyha. Kométa.hu. Itt az új fütyülős, trópusi gyümölcsök ízben. Kóstolj bele! Maradj kíváncsi, és próbáld ki az alacsony kalóriatartalmú frisseket. Okay. Miért csak a laktóurea tusfürdőt használja a családom? Az időjárás szárítja és öregíti a bőrt. A mi titkunk a bőr fiatalságának megőrzésért a laktóurea. A tej és az urea különleges kombinációja regenerálja és erősíti a bőrt. Hihetetlen, hogy anyukádnak ilyen fiatal bőre van. Laktóurea, napi kezelés, mely regenerálja bőrét. Regenerált bőr, fiatal bőr. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 16 éven aluliak számára nem ajánlott.